Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van vele. Gondol-e még rátok vajon? Szóval bármit, amit az X-ről megtudhatunk, úgyhogy a kérdés az, hogy mit tudhatunk meg most az X-ről? Mi van vele? Mi van ezzel az X-szel? No, hát úgy látom, hogy nagyon is kételkedik abban, hogy ő egyáltalán miért született. Ő nem érzi, hogy ő szerencsés ember lenne. Kételkedik abban, hogy ő valaha is volt szerencsés. Kételkedik abban is, hogy a kitartása hoz-e valamiféle eredményt, vagy miért van az, hogy ő állandóan vesztesnek éli meg az életét. Úgyhogy ilyen nagyon-nagyon sok bizonytalanság van itt ennél az X-nél. Megnézzük most itt a veszteséget, hogy erről mit tudhatunk meg, mi az, ami itt a veszteséggel kapcsolatosan megél. Hát lehetséges, hogy itt volt neki egy olyan kommunikációja, vagy lehet, hogy van egy olyan stílusa a kommunikációban, amikor az érzelmeket mondjuk eléggé indulatosan tudja kifejezni, az érzelmeit, és akkor a pozitív érzelmeit is. Úgy gondolom, hogy úgy rejti el a mögé, hogyha ő indulattal reagál. Vannak ilyen emberek, akinek ez lenne a karmikus feladata, hogy felismerje, hogy miért úgy reagál. Most itt, ami még eszembe jut ezzel kapcsolatosan, hogy jó lenne, hogy megértenénk, hogy amire azt mondjuk, hogy ösztönösen ezt csináljuk, az általában a leszálló csomót jelenti egy asztrológiai képletben. És az élet feladatunk meg pontosan az, hogy ezeket az ösztönösen csinált dolgoknak a megváltoztatása, és elinduljunk a felszálló csomó felé, mert abban a pillanatban, ezt nevezik útnak, hogy rálépünk az életutunkra, mert abban a pillanatban, hogyha rálépünk az életutunkra, elindulunk a felszálló holdcsomó felé, akkor bizony elkezdenek kisimulni azok a problémák, amelyekkel korábban küzdöttünk. Viszont ameddig ezt nem tesszük meg, ameddig pusztán ösztönből is, pusztán abból a könnyen megoldható dolgokból élünk, építkezünk, addig viszont nehézségeket hoz elénk az élet. Tudjátok, szokták azt mondani, hogy ugye amikor dönteni kell, akkor általában van egy könnyebb, meg egy nehezebb út, és ott mindig a könnyebbet választjuk, azért, mert az az ismerős, azt tudjuk, hogy hogyan csináljuk, és erre szokták mondani, hogy ha a nehezebbet választjuk, az hosszú távon jobban megtérül nekünk, hát azért, mert az viszont az életfeladatunk útja többnyire. Azért nehezebb, tehát az biztos, hogy az jobb nekünk, tehát bármilyen életterületről van szó, és itt nem csak a párkapcsolatról, nem csak kapcsolatokról, hanem bármilyen döntési helyzetben vagyunk, hogyha van egy nehezebb út, meg egy könnyebb út, akkor biztos, hogy a nehezebb az jobb helyre fog bennünket juttatni. Lehet, hogy nem rögtön, hanem később jön meg ennek a gyümölcse. Na megnézzük még itt, mit jelent a bíró középen, mert olyan billegést mutat ez. Ez egy billegő helyzetet mutat. Itt valakitől távol érzi magát, illetve hogy hogy régebben esetleg volt veled akár, nem tudni még kivel, hogy volt egy találkozás, ami őt nagyon megérintette lelkileg, és
ez a találkozás, illetve ezzel a személlyel való közös kapcsolódásuk, ez most nem igazán működik, ott van közöttük a távolság, és ez az, ami őt elbizonytalanítja, ez az, ami őt hát kibillenti, mondjuk így, az egyensúlyából. Még nézzük meg az özvegy férfit, hogy itt mit tudhatunk meg erről. Hát mert amikor magában van, egyedül, akkor ő rengeteget gondolkodik azon, hogy hogyan tudná ő azt elérni, hogy elinduljon végre az ő vágyai és reményei felé, ami a szívének kedves személyhez viszi, aki persze lehetsz te is, de lehet más valaki is. Tehát, hogy itt nagyon sokat morfondírozik a múlton, a múltbeli eseményeken, hogy mit kellett volna csinálni. Hát ez tipikusan, most akkor így mondom, hogy tipikusan olyan személyek, például van egy olyan csillagjegy az asztrológiában, akik kifejezetten nehézséget okoz a döntés, akik kifejezetten állandóan vissza akar táncolni, ha hoz egy döntést, akkor holnap már másképp gondolja, hogy jaj, akkor lehet, hogy ezzel mégis valaki másnak problémát okozok, jaj. Tehát ő maga ugyan, hogyha pozitívan tudja megélni ezt az adottságot, amit ez a csillagjegy például okoz, akkor ő ott nagyon diplomatikus tud lenni, nagyon jól el tudja simítani a különböző emberek között a problémát, ő nagyon is jól tud működni, viszont ha ezt ő nem tudja megélni, mert mondjuk olyan sérülésekkel, olyan karmikus terhekkel van megpakolva, akkor bizony állandóan ő az, aki állandóan visszakozik, és állandóan visszacsinálja az ígéreteit is. Tehát, hogy ő benne nem tudunk így megbízni, viszont itt nagyon jó lenne, ha ezt így tudnánk, hogyha ilyen valaki van a környezetünkben, akkor neki jó lenne egy olyan segítség, aki ezt számára elmagyarázza, és mondjuk, hogy hogyan lehet ezt megoldani, hogy mit tud tenni. Na, ő is egy ilyen személy lehet, aki állandóan a régi dolgokon morfondírozik, azon gondolkodik, hogy most akkor hol mit rontottam el, és jaj, de jó lett volna, hogyha ott úgy döntök, de vagy hát miért így döntöttem, másképp kellett volna dönteni. Ez az állandóan meggondolja magát típusú személyről van itt szó, vagy legalábbis most ilyen állapotban van. Na nézzük akkor, hogy mit gondol ez az ex a nézőről, milyen gondolatai vannak róla. Mit gondol az ex a nézőről? Mit gondol? Azt gondolja, hogy amikor ti találkoztatok, az számára egy különleges esemény volt, bár lehetséges, hogy a korod vagy az élethez való hozzáállásod az sokkal magabiztosabb, mint az övé, és ez az ő reményeitől egy kicsit távol volt. Például, hogyha te idősebb voltál, akkor esetleg ő egy fiatalabban reménykedett, és akkor először ő ezzel nem is tudott mit kezdeni. Vagy ha te mondjuk bölcsebb, nagyobb rálátással bíró voltál, vagy mint amilyen ő, akkor ő úgy gondolta, vagy úgy gondolja most is, hogy ő olyan valakit szeretne, akire őre felnéznek. Láttam én ilyen kapcsolatot már, amikor egy bizonytalan személy, vagy
olyan társat keresett magának, aki hát súrolta azt a határt, amikor valakiről azt gondoljuk, hogy ő még eszénél van, mert hogy annyira nagyon arra vágyott, hogy ő rá felnézzen az a személy. Persze aztán viszonylag jól kijöttek később, de ezt így kívülről nem lehetett látni, és na nem azért, mert hogy itt is ilyen van, csak most az a kapcsolat jutott eszembe, ami ott volt, tehát hogy ott is nagyon fontos volt annak a személynek, mint itt az exnek, hogy őre felnézzenek, és olyan, mintha ő ezt nem kapná meg, vagy nem kapta volna meg tőled, vagy amikor ti találkoztatok, ő ezt nehézségként élte meg. Na megnézzük még, hogy mit jelent itt ez az ellenség. Lehet, hogy beszélt is arról, hogy ő neki mi okoz problémát az érzései megélésében, és ez nem biztos, hogy elég komolyan vetted a múltban, de itt határozottan azt érzem, hogy ő nagyon arra vágyott volna, illetve lehet, hogy valami kinél meg is kapta, de a lényeg az, hogy ő neki szüksége volt arra, hogy őre felnézzenek, és lehet, hogy ő maga helyezett téged túlságosan magas polcra, túlságosan piedesztára emelt, amikor ő alábecsülte, lebecsülte saját magát hozzád képest, és ezért gondolta, hogy ő rá te nem tudsz felnézni, vagy gondolja még most is, hogy őre nem tudsz felnézni, hiszen te annyival külön vagy, és olyan nagyon. De amikor találkoztatok, akkor ő azt gondolta, hogy ez menni fog, és aztán kiderült, hogy az ő reményei azok nem egészen válnak valóra a kettőtökkel kapcsolatosan. Na még itt az özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy ez mit jelent. Lehetséges, hogy nagy reményekkel indult neki, amikor ti találkoztatok. Nagyon újszerű volt az egész, és mégis jó volt ez így a lelki kapcsolódás kettőtök között, és azért mondom, hogy nagy remények, mert ez itt nagyon harmonikusnak tűnik az ő gondolatai veled összefüggésben, de mégis ex, tehát hogy itt muszáj, hogy arra haladt ő tulajdonképpen, hogy ő nem tudta ezt a kettőtök kapcsolatát valójában megélni, és ő volt az, aki hát ő magát alábecsülte ebben a kapcsolatban, és láthatóan itt ezek a lapok erről beszélnek, hogy ő nem tudta saját magában megélni a kettőtök kapcsolatát. Na nézzük akkor, hogy vannak-e még érzései, vannak-e ennek az exnek érzései még a nézővel kapcsolatosan, illetve milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatban, milyen érzései vannak az exnek a nézővel kapcsolatban, mit érez. Láthatóan nagyon magányos nélküled. Ő szerintem visszavágyna a kettőtök közös kapcsolatába, de úgy vágyna vissza, hogy de neki ne kelljen dönteni. Ő neki ne kelljen változni, ne kelljen határozottabb lenni. Na nézzünk itt, mit jelent a bíró.
egyeseknél tulajdonképpen neki azt gondolja, hogy neki az egész eddigi életét hátra kellene hagyni, vagy a családját, vagy azt, amit ő a családjából hozott, azt a nézőpontot, azt a hitrendszert, azt a hozzáállást, ahogyan ő a kapcsolatokhoz, az élethez hozzááll. Ez az, amit ő érez, hogy veled kapcsolatban ez hozna számára megoldást. Na, még megnézzük az özvegy férfit. Hogy mit jelent itt. Bár pillanatnyilag azt hiszem, hogy így az érzéseiben az is visszatükröződik, hogy ő nem tudja elképzelni azt, hogy hogyan tudnátok ti akár értékrendben, akár anyagiakban együttműködni. Szerinte ezt te nagyon megbánnád, te nem úgy élnéd meg ezt a kettőtöknek a kapcsolatát, hogy az jó legyen, mert ő pillanatnyilag azt érzékeli, hogy ez nem vezetne jó irányba. Na, akkor megnézzük, hogy akkor mit mutatnak a lapok, hová vezet ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg róla, merre tart ez a kapcsolat, mire lehet számítani a következő 1-2 hétben ettől az ex-től, a néző mire számíthat. Ez a kérdés, hogy a néző mire számíthat a következő 1-2 hétben ettől az ex-től. Úgy látom, hogy határozottan úgy dönt, hogy hátat fordít a reményeinek, és lehetséges, hogy ezt nem túl finoman kommunikálja is valamerre. Nem biztos, hogy feléd, én nem biztos, hogy ez, hanem ahol jelenleg van, akár ez ott nyilvánulhat meg, mert hogy láthatóan vannak neki reményei, amit ő egyszerűen ignorál, nem akar róla tudomást venni, na de valahol ez a frusztráció meg benne van, és annak ki kell jönni. És ez mondjuk itt úgy látom, hogy ez ilyen verbális, durva, erős kommunikációban akar megnyilvánulni. Megnézzük az özvegy férfit, mit jelent itt. Olyan, mintha ő neki állandóan döntéskényszerre, vagy döntéskényszer helyzetbe volna kényszerítve, döntéshelyzetbe volna állandóan kényszerítve, az a veled való találkozás és a családja, a jelenlegi vagy a múltbeli pontját illetően. Ez azt jelenti, amit az előbb is, vagy az elején is mondtam, hogy ő neki bizony ez karmikus feladat, és kellene itt határozottságot magába szívni. Na, nézzük még ezt a szerencsétlenséget. Mert azért lesz dühös, mert azt érzi, hogy ha ő nem csinál semmit, akkor mindent elveszít, amit ő valaha is az érzésekről gondolt, amire ő vágyott, amit ő fontosnak tartott. Na, még a bosszúságra is kérek. Elképzelhető, hogy van neki valaki olyan személy is az életében, akiről neki gondoskodnia kell, és talán felé fog megnyilvánulni ez a hangos kiabálás, hangos véleménynyilvánítás, de ez nem fog neki igazából feloldást hozni, nem fogja neki megkönnyíteni az életét, mert nem a megoldás.
Tehát nem ez a megoldás, ami itt látszik, hogy ő neki dönteni kell, hogy ő neki egy új szerepet kell megtanulni, neki rugalmasságot kellene megtanulni, és bizony ez nagyon gyakran előfordul, hogy megyünk egyik párkapcsolatból a másikba, mert ezeket nem merjük felvállalni, ha például azt vesszük észre, hogy a másik személy már megint olyan, mint az előző volt, akkor nem ő az olyan, hanem mi. Tehát amit benne a másikban látunk, akkor azt nekünk kell megváltoztatni mindig. De mindig az, amit a másikban meglátunk, az biztos, hogy nekünk ott van a mi saját életünkben, és tulajdonképpen ő vele is ez a helyzet, hogy lehet, hogy ő állandóan másokat hibáztat az ő szerencsétlenségéért, és ezt lenne jó megváltoztatni. Egyelőre nem azt mutatják a lapok, hogy erre sor kerül a következő időszakban, viszont te mindenképpen dönthetsz úgy, hogy te aztán megcsinálod, ha már ő nem, mert lehet, hogy pontosan erre van szükség, hogy te magad képes legyél ezt megváltoztatni, átalakítani az egészet. Köszönöm, hogy itt voltál és megnézted ezt a videót, köszönöm, ha lájkkal, feliratkozással vagy kommenttel díjazod azt, hogy ez itt az, hogy én mit csinálok, hogy ebben energiát teszek, és ha egyénileg szeretnél velem kapcsolatot létesíteni, akkor a leírásban megtalálod az elérhetőséget, és ott akkor hát leginkább az e-mailest javaslom, mert a Facebookot azt nagyon-nagyon ritkán használom, ritkán is nézem meg, úgyhogy e-mailben tudtok keresni, és ott meg tudunk mindent beszélni, ami érint benneteket. Addig is, amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!